Az apja megnevelhetné. Mit csinált? Mint tudjátok, ezen a különleges napon szovjet felszabadítóinkkal és testvéreinkkel együtt ünnepeljük. Nálad alig idősebb fiúkat is megölnek. Mesélj még apámról. Lágerbe vitték. Kedves apám. Szerintem jó apa maga. Csak most nincs itt. Ki ez az ember? Csak egy régi ismerős. Most van nálunk egy ember. Most már ti vagytok a családom. Miért nem megyünk el innen? Hazudik az álom, csodákra ne várjon. Szabadságnak ára van. Álmodozni kár, csodát ma már.